Be szeretném mutatni a címben említett bringát, amit kb. 1 hónapja vettem. Canyon Sender CF, 2018-19-es évjárat, és ez egy LS vázméret. RockShox Boxer Select Telescope, ami 200-at mozog, SRAM Code fékek, RockShox Vivid Air tag, DT Swiss felni, DT Swiss adja, ugye DT Swiss FR 2020. A váltás az egy SRAM GX 7-sebességes váltó. Eddig igazándiból nincs vele problémám, tök jól vált. Szerintem még jobban is, mint az előző Shimanom. Úgyhogy jó.